Hello, sziasztok! A mai napon, ahol főzünk gyorsan valamit csatornánk második részében, pizzát fogunk csinálni. Na figyelj! A kommentekben írtátok, hogy ez a bizbasz, ez micsoda. Köszönöm külön is Viktóriának, hogy ezt megosztotta velem. Igazából arra jó, hogyha nem mondjuk az alsó része, hogy amikor forró maga a kis tálca, akkor itt szépen meg lehet fogni, és nem kell konyharuhával. Fenomenális, köszönöm még egyszer, Viktória. A másik tartozék, ez a leírás szerint, ez egy chicken roast rack, de hogy az én olvasatomban a rack az még mindig egy számítástechnikai fogalom, egy szekrény mondhatni, szóval még mindig fogalmam sincs, hogy ez hogyan kell. Mint mondtam, pizzát fogunk ma csinálni, nem is akármiért, a szokásos módon preheat üzemmódba tesszük a dolgokat, 180 fokra, és előmelegítjük, amíg előkészítjük a dolgokat. A csavar az egészben az az, hogy a pizza, mint tésztája, az egy tortilla lesz. Én se hittem el legelőször, de remélem jó lesz. Nagyon egyszerű az elkészítés. Fogunk egy tortillát, és megszórjuk sajttal. Amíg ezt szórom, addig kérdezném a kommentelőket, hogy mi legyen a következő recept, amit megmutatok. Tekintvén, hogy kifogytam az ötletekből már most. Ez kamu, nagyon sok ötletem van. De hogy mi az, amit szívesen látnátok? Mi az, ami érdekel titeket? Beszélgethetünk az űrbálnákról, a galaktikus gibbonok párzási szakásairól, illetőleg arról is, hogy nagyon másról nem ez a két téma, ami hirtelenjéből eszembe jutott. Most ezt én nagyjából így elrendeztem a sajtot rá. A trükk még ott következik, hogy ezt megtoldjuk még egy tortillával. És utána megkenjük szépen. Hogyha ki tudnám nyitni, én ezt megpróbálom úgy elhelyezni. Ez itt improvizálások történnek, remélem látszik, remélem jó. Biztos vagyok benne, hogy ez most feljel lefelé van. Nagyjából biztos vagyok, hogy ez feljel lefelé. Egyéb iránt meg nem tudom így forgatni. Vagy nem? De jó. Hát figyelj, majd kiderül. Hogyha feljel lefelé van, mindegy. Értitek a lényeget. Megkenjük szépen pizzaszósszal a tortillánkat. Ez most ilyen meleg szendvicskrém, szerintem totál jó lesz. Mindenki azzal dolgozik, amivel akar, amivel tud. Én most hirtelen ezt láttam meg hamarabb a boltba. Így most ilyen lesz a szószunk. Mindenki, ahogy akarja, saját szósszal, nem sajáttal, saját tésztával is lehet. Tudsz tortillát csinálni, de én nem tudok. Az egyszer biztos, hogy egyszerűbb, így szépen jól megkenjük az egészet. Szépen jól mindenhol, nagyjából legyen mindenütt. Igen, ezt nem kellett volna letépni róla. Ízés szerint ízesítjük. Én most szalámit rakok, de csípős jellegűt. Szépen jól, ki hogyan szereti. Most jól megrakom. Amúgy, aki nem tudná, az nagyon fontos, hogy mindig melegítsük elő a sütőt. Ezt valószínűleg a boldog házas nézőink tudják, hogy mi az előanya annak, hogyha elő van melegítve egy sütő.
Na de, elég a disznóságból. Nem tudom miért csomagoltam el, amikor ugyanúgy rá akarom rakni továbbra is a sajtot. És, ahogy nézem, 1 perc van hátra abból a preheat dologból. Szóval ez tényleg egy hipergyors recept. Remélem jó lesz. Én tényleg nem akartam elhinni, hogy ez hogyan, mint lehetséges, vagy hogy tortillával milyen lesz. Az a plusz sajtréteg, az felettébb csiklandozza a fantáziámat, hogy az hogy fog érvényesülni, mint a textúrájában a dolognak, mint ízében. Hát meg ugyanúgy is. Alapvetően, hogyha 180 fokon előmelegítettük, utána 8 percre kell csak berakni. Ugye a legtöbb pizza ilyen nagyon hamar elkészül, sőt talán a kemencékben még gyorsabban is. Nem tudom, ezt egy pizzériában dolgozott személy biztos meg tudja nekem mondani. Egyéb iránt a mai részt az Észak-Dunántúli Vízmű zárt részvénytársaság szponzorálta. Rendben, miután előkészítettük, így is elő van sütve, hát miket beszélek, elő van melegítve a sütő. Ezt szépen óvatosan berakjuk, és mint mondtam, 8 percre – 180 fokon berakjuk és hagyjuk, hogy elkészüljön. Kiváló. Nem jól néz ki. A mai podcast ajánlásunk, vagy inkább a heti, a Képtelen Krónikák. Kiváló kulturális jellegek, nagyon vicces köntösbe foglalva. Csak ajánlani tudom. De igen, ez egy nagyon egyszerű módja a pizzának. És már kész is vagyunk, lejárt a sütő. Nagyon egyszerű, nagyon szépen néz ki, remélem attól függetlenül meg tudom fogni, hogy ez így van. És remélem nem ejtem el, és nem ejtem el. Igen. Egy nagyon kicsi, nagyon egyszerű, igazából semmit nem kell elmosogatnom, csak egy kanalat. Tálaljuk, ízlés szerint esszük. Ez egy nagyon egyszerű kis gyors recept, ugye nagyon gyorsan elkészül, bár szerintem én túl magas fokra raktam magát a rácsot, ami sült, egy kicsit olyan égettebbnek tűnik a széle, de majd az ízteszt megmondja, addig is. A hely, ahol a déli szomszédaink tartják a buszaikat, mondhatni, szerbusztok.